Ezt most miért kellett csinálnia magának? Nem hagyhattam kint, mert azt mondták, hogy ellopják a cigányok. Az igaz, de így meg megfulladunk. Bocsánat. Sárosi Linda. Én leszek itt a drámatanár. Teres Sándor. Jaj, de szép neve. Na jó, hagyjuk ezt. Hát ezt nem hiszem, hogy most felnőtt létére ezzel fog rögni, hogy engem Teres Sándorral hívja. Mi? Ezen fog rögni most meg... Stop! Mi történt itt? Jó, nem kell válaszolni. Köszönöm. Ez a stop, mi történt, ez csak egy jel. Ezzel jelezzük majd az előadáson belül, hogy kinél van az értelmezés joga. Jelen esetben nálam. Még egy ideig. Otthon van külön szobám. Jó. Biztos, hogy könnyen fogok munkát találni, akár most, akár ha felnövök. Gondold át nyugodtan. Jó. Rendszeresen nyaralok a tengerparton. Jó. Soha nem szorulok szociális segélyre. Jó. Rendszeresen járok fodrászhoz. Jó. Iskolában csak sikerélményeim voltak. Jó. Soha nem okoz gondot egy hivatalos ügy elintézése. Jó. Rendszeresen vacsorázok étteremben. Jó. Azt gondolom, hogy az élet szép. Jó. Rendszeresen járok színházba. Gondold át nyugodtan. Jó. Van laptopom. Jó. Minden nap olvasom a híreket. Jó. Kedvenc műsorom az X-faktor. Jó. Cigarettázom. Jó. Rendszeresen járok templomba. Jó. Jól érzem magam a bőrömben. Jó, nagyon köszönöm, maradjatok a helyeteken. Nézzétek meg, hol áll a másik. Most akkor mondjátok el, ki volt, ki. 60 éves falusi cigányasszony vagyok, nem tudok írni, olvasni. Janka. 40 éves hajléktalan alkoholista férfi vagyok.
Márti. 15 éves kislány vagyok, 6 testvérem van. Tanyán élek. Timi. 9 éves cigány gyerek vagyok, kisegítő iskolába járok. Ági. 7 éves árvaházi kisfiú vagyok, nem tanulok jól. Ati. 56 éves munkanélküli nő vagyok, 2 gyerekem van. Eszter. 19 éves drug dealer vagyok, kábítószerfüggő. Ercsi. 65 éves falusi lelkész vagyok. Anna Mari. 60 éves falusi pásztor vagyok, 5 gyerekem van. Joli. 10 éves fővárosi diák vagyok egy híros iskolában. Levi. 28 éves légikísérő vagyok, nincs családom. Kati. 50 éves egyetemi tanár vagyok a fővárosban. Emese. 25 éves focista vagyok a Nemzeti Bajnokságban. Zsolt. 27 éves titkárnő vagyok egy fővárosi bankban. Erzsi. 50 éves filmsztár vagyok, sokan ismernek. Charlie. 44 éves miniszter vagyok, nincs család. Janka, fejezzük be ezt a hülyeséget. Unom már, hogy állandóan pofákat vágsz, ha nem azokkal vagy együtt, akikkel te akarsz. Nem tettek róla, hogy nem szeretek mindenkit. Én nem azt mondtam, hogy mindenkit szeressél. Én csak azt kérem, hogy ne vágjál pofákat, ha egy cigánnyal raklak egy csoportba. Miért akarsz összebékíteni ezekkel? Állatoknak tartod őket? Most minek provokálsz? Nem bízom bennük, ennyi az egész. Janka, van konkrét tapasztalatod, amiért ezt mondod? Ellopták a mobilomat. Ki lopta el? Azt hiszed, hogy elmondják? Kérdezted? Persze! Hogyne, nyilván kimentem a telepre, és megkérdeztem tőlük. Figyelj, Janka, ha én segítek, akkor megkérdezed? Nem! De miért? Mert ez baromság! Hogyan képzeled, hogy elmondaná nekem egy tolvaj, hogy ellopott tőlem valami? Nem állíthatod valakiről, hogy tolvaj, csak azért, mert cigány. Ezt tanuld már meg. Én szívesen tanulok tőled egy csomó mindent. De aztán nekem nem tudod megtanítani, amit te sem tudsz. A cigányok lopnak. És nem tudom, hogy melyikük, mert bevédik egymást. Amíg ők bevédik egymást, addig én is azt fogom mondani, hogy lopnak, s kész. Szemed személy. Igen. De te nem zsidó vagy, hanem keresztény. Én Janka vagyok. Értesz engem? Ha azt akarod, hogy jóban legyünk, akkor nem fogsz többet piszkálni a cigányokkal. Szóval ez addig így lesz, amíg ide cigányok járnak? Igen. Te tényleg azt szeretnéd, hogy egyáltalán ne legyenek itt cigányok? Ez az egyik álmom. És mi a másik? Hogy egyszer elmehetek ebből a faluból örökre. Janka, menj ki! Sándor, ne haragudjon már, de még beszéltem a diákkal. Az igazgatónőnek nem tetszenek a maga módszerei. Nem érdekel. Pedig érdekelhetné, mert a főnöke. Sándor, ez nem egy rendház, hanem egy iskola. De Úgy tanítok, ahogy akarok. De maga nem szaktanár. Vagyok annyira szaktanár, mint maga. Nézze, én nem azért jöttem ide, hogy vitatkozzak. Nem tetszik, hogy úgy véleményezik a módszereimet, hogy be se jönnek az óráimra. Örüljön neki. Ha bejönne egy órájára az igazgatónő, akkor azonnal kirúgná magát. Mert? Mert maga bratyizik a gyerekekkel, hogy megszerettesse magát. Ez itt nem szokás. Na, álljon meg a menet. Én nem bratizok velük. Attól még, hogy nem alázom meg őket, nem bratizok velük. Én ezeket a gyerekeket úgy kezelem, mint diákokat, akik tanulni járnak ide. De abból semmit nem fognak megtanulni. Ez itt nem Pest. Ezeknek a gyerekeknek a szülei nem azt akarják, hogy maga barátkozzon a gyerekeikkel. Ők azt akarják, hogy maga úgy tanítson, mint egy normális tanár. Már azt is elég nekik feldolgozni, hogy a gyerekeik színészkednek. Azt mondják, csak azért vették ide magát, mert az iskola így tudott pályázni az EU-ba. Maga kinek az oldalán áll? Senki. Persze. Nézze, én nem vagyok maga ellen. Én csak abban akarok segíteni, hogy megértse a helyi viszonyokat. Köszönöm szépen. Tudja mit? Nyugodtan menjen vissza az igazgatónőhöz, és mondja meg neki, hogy kinyalhatja a segget. Maga meg van bolondulva. Maguk vannak megbolondulva! Nem is érdekel az egész. Menjenek a picsába. Osztályunk létszáma 16. Nem hiányzik senki. Futás körbe!
Na, ki kapta a pofont? Attila. Megérdemelte Attila a pofont? Nem. Szerintetek volt-e olyan a jelenetben, aki megérdemelte? Igen. Igen? Kicsoda? Emese. És volt-e még olyan, aki megérdemelte volna? Igen. Kicsoda? Csalik. Charlie. Te is megérdemelted volna. Jó. Valaki még? Zsolt is megérdemelte volna. Ki érdemelte volna meg még? Ági, mondja. Szerintem senki nem érdemelt volna. Jó. Valaki még, aki szerint valaki érdemelt volna még pofon? Levente is. A fiúk? Attilán kívül a fiúk mind érdemeltek volna pofon? Hát igen. De miért? Hát azért, mert Attila szeretett volna tovább szaladni, de ők beleküldtek Attilába, és Aha, eltudték. tehát Erzsi szerint Attila szeretett volna tovább szaladni, de a többi fiú mind elkezdett kötözködni. Tehát mindegyikük megérdemelte volna a pofon. Jó, köszönöm. Ezek szerint el tudtok képzelni olyan helyzetet, amikor egy tanár jogosan üt meg egy diákot? Nem. Nem? Anna-Mari el tud Én is képzelni. el tudom. Janka is el tud képzelni. Ezek a helyzetek szerinted nem olyanok voltak, amikor most mondtad, hogy itt ezek az emberek jogosan kaptak volna a pofont? Megérdemelték volna, de hát egy tanár nem Megérdemelték volna. Ki az, aki szerint, akkor így teszem fel a kérdést, ki az, aki szerint egy tanár megüthet egy diákot? Tehát el tudunk képzelni olyan helyzetet, ahol egy tanár megüthet egy diákot jogosan. Igen, akkor Zsolti, Janka, Anna-Mari, Charlie szerint is, és szerintetek mik ezek a helyzetek? Hát amikor nagyon felmérgesítés, más nem tud csinálni, akkor futott. Igen, a Zsolt szerint, ha nagyon felmérgesíti és nincs más eszköze, akkor megüthet. Szerintetek milyen helyzet van még? Amikor a tanár nem Amikor tudja, a tanár megüthet egy diákot. amikor a tanár nem tudja másképpen megfékezni a diákot, csak azzal, hogy megüti, mert vagy annyira Jó. pofátlan. Na például mondjunk ilyeneket, hogy például, tehát amikor már egy gyerek fékezhetetlen szerinted, ugye? Igen. Példák, mondjatok ilyen példákat, milyen ilyen Eszter? Hát például, amikor a diákot húzza a tanárhoz. Hát például a diák megüti a tanár, nagyon jó, köszönöm. De például Timi. a tanár kell megmutassa, hogy nem az a helyes, hogyha megüti. És nem szabad visszaüsülni. Jó, köszönöm, erre is rátérünk. Milyen ilyen példákat tudtok még, amikor egy diák túl messzire megy, hogy úgy mondjam? Visszafelesel a tanárnak. Visszafelesel a tanárnak, nagyon jó. Milyen ilyen szélsőséges helyzetek vannak még? Mondja csak. Csúfolódik a tanárnál annyira menni, felmérgelő és pofogol. Például, amikor csúfolódik a tanárral, és már annyira felmérgesíti a tanár. Igen, nagyon jó, ki? Visszaél azzal, hogy ő diák. Visszaél azzal, hogy ő diák. Nagyon jó. Valaki még? Jut-e ilyen eszetekbe? Jó, köszönöm. Akkor tehát el tudtunk képzelni olyan helyzetet, amikor egy tanár jogosan üt meg egy diákot. Azt arra lennék kíváncsi, hogy a mi krízis helyzetünknek, a mi anarchiánknak mi volt a kiinduló pontja szerintetek? Mondja ki? Amikor kiment a tanár. Amikor kiment a tanár. Köszönöm, nagyon jó. Miért ment ki a tanár? Szivarozni. Köszönöm. Miért szivarozott? Mérges. Mérges volt. Igen, nagyon jó. Timi? Márti, bocsánat. Volt egy konfliktus a tanárnővel. Volt egy konfliktus a tanárnővel. Charlie? Otthon a családügyem. Valami családi problémája volt. Nagyon jó. Eszter? Megmondta a saját óráját. Megmondta a saját óráját. Nagyon jó. Egyszerűen nem szeret minket. Nem szereti az osztályát. Nagyon jó. Köszönöm. Anna-Mari, akartál? Megmondta az állandó túl magunknak tartani Igen, te is azt mondod, hogy megmondta az óráját. Nagyon feszült volt. Nem kap fizetést. Elég. Nagyon jó. Például ezért lehetett feszült, mert nem kap elég fizetést. Köszönöm. És szerintetek hogyan lehetne elkerülni egy ilyen krízis helyzetet? Stop! Mi zajlik itt?
Az első kérdésem az lenne, hogy önök szerint ezeknek a gyerekeknek ebben az előadásban milyen szerepük van? Mi a dolguk? Mit játszanak? Mit akarnak képviselni? Egy hétköznapi iskolát, köszönöm szépen! Hogyan lehet megoldani a konfliktust az iskolában? Köszönöm. Köszönöm, az osztályban, igen. Még valaki? A második kérdésem az lenne, hogy önök szerint milyen szerepük van a gyerekeknek, a fiatalságnak, az életben, a világban? Miért vannak? A jövőért, köszönöm szépen. A munkáért, köszönöm. Ne várjuk a felnőtteket, köszönöm szépen. Még valaki? Mert akarták őket, köszönöm. Mert nem akarták őket, köszönöm szépen. Két ellentétes vélemény, köszönöm. Mindkettő. Köszönöm szépen a válaszokat. Most nézzük meg egy filmrészletet. Hát itt a népnek még kutyán volt mindenkinek. Volt mezei utikút, úgy hívja, egy még most is fungál. Oda jártak az emberek, nem voltak mindenütt, nem voltak kutok. Oda jártak vizét. Akkor egy volt idele a templomtól árafelé, utikút, a B van temetve, amikor a jövőmenő emberek szekérrel mentek, csebreket mit vittek eladni, ott megitották, ott az állatokat, ott mivel voltak. Hát szeretek ebbe a faluba lakni, itt születtem, hát megszoktam, na most már igaz, most már kezdem unni egy kicsit itt falun, már ugye ismerjük mindenkit személyenként, minden szomszédot, az egész falut ismerjük nagyon egymást. Hát szeretünk, na. Szeretem ezt a falut, jó csendes, szép a természet, jó, nincs baj vele. Nagymamáim idejében akkor más volt, már akkor összeültek, volt a kollektív, ott ilyen marhákot, lovakot, meg disznókat, ilyesmiket tartottak. És akkor mindenkinek megvolt ha nem volt állami munkahelye, akkor a kollektívben dolgoztak. És ott összetartott a faluból mindenki, hogyha voltak többen, akkor elmentek oda együttesen. És ott egymáson csinálták, egymáson segítettek, és mindenki haladott. De most éppen az, hogy munkahely nincsen, kollektív megszűnt, állami munkahely nagyon kevés, szóval ez nagyon hátrálja itt a fiatalokat. Erőszakkal megcsináltak, aki nem akart beállani, felültették autóba, elvitték, megvárték, ügyes volt, Moksán lelőttek, azt hiszem 2, Gidófalvan hasonlóképpen lelőttek 2 a kollektivizálás erőszakos csináláskor. Nálunk ugye vannak úgymond a romák, a cigányok, és velük nagyon társalogni nem lehet most. Mert ha szóba állok, akkor már az van mondva, hogy igen, mert te azzal jársz. És ez régen nem így volt, már akkor a cigány is ugyanúgy elment a kollektívbe, és együtt dolgoztak, sőt, még egymáson segítettek. Hogy ülsz alun? Úgy ülsz, mint hogyha a gagyát megtöltötted volna. De nem voltak ezek a nagyobb tisztek magyar emberek. Egyetlen egy sem. Magyarországon mind ezek a svábok voltak, ez a jött-ment név volt. Magyarország nem magyar emberekből volt.
én nem tudok különbséget tenni az emberek közt. Mert nekem ugyanúgy bennem is az a vér folyik, bennem is az az érzés van, az a lélek van, ami ugyanúgy úgy cigány, úgy magyar, úgy román, úgy török, szóval Isten egy van. Emberek vannak más-más nemzetség. Az az egy, ami bosszant, hogy nem fogadjuk el társadalmunkat. Különböző társadalmakat nem fogadunk el. Ugye lealacsonyodtak, lopás, meg ehhez az rávitte őket, hogy úgymond, hogy följebb kerüljenek. És ez véget a magyar nép meggyűlölte őket. És azon törekedtek, hogy tiporják el őket. Nincs senkinek külön helye, hogy ez nemes pacs, ez nem nemes pacs. Hát ott, hogy bemenjünk, az a szószékre, ahol a tiszteletes úr megy fel, az a sor volt a neveseknek, mert akkor, mikor én ide kerültem, akkor még Ince Manó úr élt, ennek a nénikének a nagybácsikája, és Manó úr mindig ott ült azon a helyen, tehát ő azért még őrizte addig, amíg élt. Aztán, amikor meghalt, kész, akkor mindenki odaül hova. Hát másabbak azért, lehet kicsivel modernebbek, attól függnek ki milyen két. Hát az, hogy a városon azért másképpen nevelkedtek is ők is gyermekkorik óta, szerintem az is függ. Akkor hát másabb a felfogásuk. Na, egyeseknek mindenki egyformán elmondható. De na, szerintem kicsivel másabbak, előbb vannak, mint a falun. Hát falun is van, aki nem mondhatom, hogy le vagyunk alacsonyodva, de azért van azért különbsége kicsit. Vegyes házasság, egy-kettő akad, a cigány-magyar vegyes házasság egy-kettő akad itt a faluban is. Nincsenek, nem igen vannak ilyen házasságok. Még egyelőre, de úgy néz ki, hogy időközben lesz. Mert csak fogy a magyarság. Én saját magamat kellett férfival faragjam, amennyire tudtam. Persze hátrányom az van, mert nagyon sok mindent, szóval irigylem a lányokat azt, hogy van annyi cuccosik, és olyan szépen tudnának öltözni, és egyszerűen nagy klotyónadrág, meg egy nagy pulcsi, slossz. És ezért irigylem. Hát ez nekem egy olyan, úgymond hátrány, mert én nagyon szeretem a ruhaneműt, szó se róla, és én még kisebb voltam, hát a lánytestvéreimét az biztos mindig felvette, és hát jó, milyen voltam, hát gyermek, hát 3 évesen. Szóval nekem is mesélik anyumék, mert én nem emlékszek vissza, hogy én felvettem a ruhát, kifestettem magam, mint a festmény, úgyhogy, és ez nekem valahol az emlékezetemben halványon megvan, és ez úgy hátrányos helyzetbe hoz, mert cikk is visszaemlékezni, de nem tudom, valahogy olyan furcsa. És az, hogy egy picit olyan nőies alkat vagyok, nem az a mazur, az a durva. De ez hátrány itt? Vagy egyáltalán? Engem igen, abból a szempontból, hogy sokan megszólítnak, ez véget. És ez alapján mondjam úgy, hogy ezért mondtam el az előbb, hogy ezért volt az a kiközösítés. Ez alapján voltam kiközösítve sokszor. És célom úgy is elértem, úgy is megmutattam, hogy nem az ők igazuk, hanem valahol nekem is van igazam. Amit én nőies típus vagyok, nem biztos, hogy minden lány szereti, hogy legyen hű mazur, sőt, azt mondták, hogy nagyon sportos alak vagyok, és úgymond szexi típus. De hát ez vagyok én. Én nem tudom tagadni. Ha ilyen vagyok, kész. Hát Istenem. Sőt, szeretem magam, ahogy vagyok. Ha valami, vagy klubot nyitani például, vagy valamilyen ifjúsági egyesületet, valami, az is jó volna például. Na, az is jó, mert legalább valamit akkor többen is összegyűlnénk avval, és akkor valamit avval másabb lenne. Valamit rendeznénk, egy balt, vagy valami, akkor abból egy kicsi pénz jönne be, akkor valamit már tudnánk akkor jobban hozzá.
itt nem kívánkozok lakni egyáltalán. Nagyon, hogy mondjam, az emberek nagyon pletykálkodnak, és olyan nem segítőkészek, nem olyan emberek laknak itt, hogy ide vágyakozni, hogy itt él le az életet, szóval nem. Ez a nagy baj az ifjúság körében, hogy nem szereti a mezőgazdaságot. Tehát valahol elmenne dolgozni, végeztek, és egyes mások ilyen-olyan iskolákat, tehát ilyen-olyan szakiskolákat, amelyik egy fafeldolgozó, egy géplakatos, egy nem tudom mi, de nincsen munkahely, azok itthon vannak, apukas, anyuka nyakán. Tehát, mert azt se szeretem, hogy kimenjek a mezőre, vagy megfogjam a zsákot, vagy én adjak a disznónak, vagy a tehénnek. Ezt se szeretem. Oda nem tudok elmenni, mert nincsen munkahely, tehát nem kapok munkahelyt, és akkor apukának a nyakán úgy, ahogy, és este 11-kor, amikor le kéne feküdni, akkor menjek el keringeni, és reggel jövök haza. Na itt az ifjúság. Ezelőtt 11-kor haza kellett menni, vagy nem 11-kor, mert meg volt parancsolva a hölgynek, hogy a csorda lement, akkor itthon vagy. Mész az istálóba, és megfejed a tehént. De már ilyen nincs, ma nem lehet parancsolni az ifjúság. Megvárni senkit nem szabad, gyermeket se, kutyát se. Én nagyon állatszerető vagyok, tanultam is az iskolába 2 kerek évet, állatorvosira készültem, de ilyen asszisztensnek tanultam, és az nem sikerült, így a kereskedelem, ilyen általános kereskedelem uniós országokba elismert diplomát szereztem meg, amivel szeretném érvényesülni, nem csak üzletben, hanem más ilyen kereskedelmi láncszinten. Nekem az volt a szerencsém, hogy cukorrépa magot termeltem. És a cukorrépa magot nem vették ők el, a padláson volt, ki volt csépelve a cukorrépa mag, abból meg tudtam indulni. Én egy gyerekotthonban töltöm napjaimat Tusnádfürdőn, ahol valójában nagyon is szeretem, csak azt nem szeretem, amikor a nevelők agresszívek a kicsikkel. Mindig akkor bántják, amikor mi nem vagyunk otthon nagyok. 4 éve lakom a gyerekotthonban, 4 év alatt volt 6 nevelőnőm, egy volt közülük, aki tényleg mellénk állt és segített nekünk, 4 közülük nagyon agresszív volt, és nagyon bántották a kicsiket, és most van egy, aki csak egy hónapja ismerek, és még a véleményem jó róla, de megváltozhat. Tibi bácsi, a gyerekotthon házvezetője azt mondta, hogy jó nevelőnő lesz, de hát mondom, még a véleményem jó róla, de megváltozhat. Igazából mi ott várjuk át, ahol akarjuk, de mi nem akarjuk. Hogy nincs rá szükséged? Szégyeld magad, mocskos, büdös kölykem! Miért nem tarthatom a szüleimmel a kapcsolatot? Neked nincsenek szüleid! Az apád Budapesten van, az anyád egy részeges! Nem törődnek veled, te se foglalkozz velük! Ez nem úgy van, hogy maga gondolja. Miért is akarsz elmenni? Utálom magát. Hogy utálsz engem? Szégyeld magad, mocskos, büdös kölyke! Maradtál volna a lepedőn! Szerintem nagyon nehéz azoknak a gyerekeknek, akik a társai által ki vannak közösítve. Mikor harmadikos voltam, az osztálytársaim csúfolni kezdtek a fülemmel. Azóta nem kötöm fel a hajam. Ettől nagyon gátlásos vagyok, és nehezen tudok felszabadulni.
bácsi tüsnát fürdőlő parkolójában. Én málnát árultam, és éppen akkor jött, megszólított. Oda mentem hozzá, és ő megkérdezte, hogy hol találja a gyerekotthont. Egy egységet kötöttünk, én megmutattam, hogy hol a gyerekotthon, és ő megvette az összes málnát. 14 évesen kerültem be a gyerekotthonba, 80 vagyunk testvérek, mind a 8 külön apától. Anyukám 34 éves, anyukám igaz egy kicsit a kamionsofőrösöket szereti, de elmegy. Eleinte jól bántak velem a gyerekotthonba, de utána már minden rosszra fordult. Ennyi. A jelenetben játszó 5 lány közül 3 gyerekotthonban él, 2 pedig nem. Önök szerint melyikük él gyerekotthonban? Jó, köszönöm, nagyon jó volt, nagyon ügyesek voltatok. Most mindenkit arra kérek, hogy feküdjön le a földre. Próbáljátok meg teljesen ellazítani a testeteket. Próbáljátok meg kiüríteni a gondolataitokat. Lélegezzetek lassan. Jó mélyen szívjátok be a levegőt, és lassan engedjétek ki. Minden izmotok ellazul. Csak arra figyeljetek, hogy belül hogy dobog a szívetek. Mondatokat fogok mondani, amik nincsenek befejezve. Az lesz a feladat, hogy ezeket a mondatokat befejezzétek magatokban. Senki nem mondja ki hangosan a mondat másik felé, csak magadban. Kezdem. Akkor érzem jól magam, ha... Legfontosabb számomra az, hogy az, akit a világon a legjobban szeretek, az a... Rosszul akkor érzem magam, ha... Életem legnagyobb vesztesége az volt, amikor
Gáspáska, hogy kerülsz ide? Beszélni szeretnék veled. Most nem lehet. De igen. Jó, szünet. Menjetek ki. Kicsikém, gyere ide. El akarok menni innen. Hová? Haza. Apához? Pestre. Nem sokára visszamegyünk. A nyári szünetben. Igen. Miért nem jó neked itt? Mi a baj? Mi hiányzik? Én nem szeretek itt lenni. Apáddal jobb lenne, azt hiszed? Senki sem akarja, hogy itt legyünk, anya. Ez nem igaz. Sanyi bácsi szeret minket. Mindenki úgy néz rám, mint egy nyomorékra. Ki? Konkrétan ki néz rád így? Rád is így néznek. És én tudod, mit csinálok velük? Kiröhögöm őket, mert ők a nyomorékok, és nem én. De én tényleg nyomorék vagyok itt. Ha így gondolkodsz, kisfiam, akkor az is leszel. Nyugodj meg! Akkor nem megyünk? Nem. A nyári szünetig biztosan nem. Ne húzza fel magát. Nem tehetnek róla, hogy ennyire hülyék a kollégái. De miért csinálják ezt veled? Mert maga bármikor elmehet innen, ők meg nem. Én sem. Van 2 gyerekem, 3 libám, és egy feleségem. Undorodom az egésztől. Az erdő szélén rakásban áll a szemét. Szelektív meg csontüles. Ellopják. 18 csempe van már leülve a menza faláról. Esélytelen. Tartok egy pókot a WC mögött. Minden reggel hozok neki egy legyet.
Tudom, milyen lejönni ide. 20 éve én is lejöttem. Ennyi maradt. Van egy puli. Úgy hívják. Ördög. 6 éves. Még senki sem kérdezte meg, hogy miért neveztem ördögnek. Még a nejem sem. A legutolsóra elég furcsa volt. Elkezdett sírni, meg olyan dolgokat mondott, mint hogyha tényleg elmenne, de ezt nem vettük komolyan, gondoltuk, hogy tényleg nagyon szeretnénk, ezt azért csinálja. Aztán másnap várunk, bejön egy tanár, hol a Lila. És akkor ebből is alakult egy konfliktus, hogy milyen dolog a tanárra nem jön órára. És akkor mondták nekünk, hogy ő elment. Senki se tudja biztosan, hogy tényleg azért ment el, mert a testnevelés tanárral viszonya volt, vagy azért ment el, mert a pappal nem volt a legjobb viszonya, meg úgy nem tudtak kiegyezni, vagy azért ment el, mert a fia nem szerette a falut. Elég csendes gyermek volt. Még az elején nem is illeszkedett be annyira. Aztán nem láttam többször. Még az első pár hétben láttam. Nem igazán élvezte az életét. Legalábbis ebben az időben, amíg itt volt, biztos nem. Lehetett az is, hogy mi nem tudunk róla, Igen. de lehetett az is, hogy Lilát visszahívták Budapestre, ismét színésznek. Hát lehet. Ez is lehet. Hát, hogy valami Lehet, jó az színű, is. és akkor visszahívták. De valaminek csak össze kellett vesszenek. És ez nem így van, ahogy Erzsikám mondja, hogy azért, mert tornatanárral járnak. Ez nem igaz, de te valahol kitaláltad ezt. Loránt atya belekötött. Kibe? Abba, hogy járnak ők. Jó, és azért ment el. Azért is, szerintem azért is ment el. Te ezt a kicsi ujjadból szoppintottad ki? Nem. Tudom, hogy volt egy gyűlés, össze voltak hívva a tanárok, a szülők ott nem voltak, és hogy elkezdték vitatni, hogy a Lila módszerei milyenek, elfogadhatóak-e. Van egy megszokott értékrendjük, és azt most nem tudja bármi felborogatni. Hogy ez milyen dolog, hogy így nevetgének, meg jól érzik magukat, meg komolyak kéne legyenek, meg az, hogy beszélgetnek, és hogyha itt a folyosón esnek, akkor ki tudja, honnan tanulták, és biztos Lila tanította nekik, hogy röhögjenek, meg ne vegyék komolyan a dolgokat. Egy ilyen közösség szerintem sokkal jobban megszokta egy papnak a közelségét, mint egy tanárnőjét, aki lényegében egy színésznő. Volt, amikor előttünk átöltözött, ilyen blúzokat vett fel, meg nem szóval teljesen levetközött, de hogy nem szégyelte lehúzni a harisnyáját. Szóval én teljesen természetes volt, mint ugye ő is diák lenne. Úgy kezelt minket, mint a saját gyermekei. Szóval tényleg ismert minket, teljesen megértett minket, és nagyon szeretett. Rengeteget segített abban, hogy fejlődjön a személyiségem, és hogy úgymond kezdek el én gondolkozni, ne irányítson más engemet, hanem én magamat. Tehát szerintem, ha ő nem lenne, akkor lehet, hogy életem végéig úgy élnék, hogy mások manipulálnának. A tanárnő megértette minden problémánkat, meg hogy most egy tanárnőnek el tudtunk mondani bizonyos dolgokat, de egy férfinek hogy tudjunk elmondani dolgokat. Tehát, hogy a tiszteledő atyával nincsen ilyen személyes beszélgetésre alkalom? Nincs. És a drámatanárnővel mennyire volt személyes a viszonyatok? Hát a drámaórákon mindig teljesen kinyíltunk. El kellett mennünk például a kedvenc tájunkra, akkor, ami volt, még egy festményt kellett magunkról készítsünk meg. Az életünkről, tehát korszakról így felépítve, meg hogy kellett tegyünk egy lapot, és ráírjuk a kedvenc élményünket, és a legrosszabbat, és aztán. Tehát nagyon, az ilyenek nekem nagyon tetszettek, sokat segítenek szerintem. A drámapedagógiában benne van az, hogy az emberek megnyílnak, az emberek személyes tapasztalataikról, személyes érzelmeikről beszélnek. Sokkal többet gondolkodtam, és rájöttem arra, hogy egyszerűen lehetetlen, hogy valami nagy, valami nagyobb, mint egy csomó ember, mint egy állam, mint egy
unió, tehát valami annál nagyobb ne legyen, lehetetlen. És akkor így elkezdtem így olvasgatni a Bibliát, és akkor, tehát most azt mondanám, hogy igen, keresztény vagyok. Tehát azt mondod, hogy a drámatanárnővel való munka, az közelebb vitt téged a valláshoz. Igen, egyértelműen. Engem is egy picit közelebb vitt, de inkább abban segített, hogy megértsem azokat, akik vallásosabbak, mint én, elfogadjam őket. Rengeteg ideig el voltak keseredve, hogy most nem lesz iskola, és sokan nem fognak majd tudni iskolába járni, mert nincs pénz, hogy városra menjenek iskolába. És most jött Lóri atya és Lóránd atya, és akkora löketet adott, hogy senki nem kételkedik most már az iskola megmaradásában. Ne legyen mindig úgy, ahogy Lóránd atya akarja, mert hogy vannak olyan dolgok, hogy már például a gyerekeknek kamaszkorban már nem minden, de van egy határ nekük is, amit meg lehet csinálni. És ezt szerintem meg lehet beszélni Lóránd atyával is, hogy ez így van, meg hogy a tanárnőnek van igaza bizonyos dolgokban. És szeretnénk, hogyha visszajönne a tanárnő, mert ez nagyon jó volna. Te hogy gondolod? Én is. Szerintem, ha elment, akkor többször nem fog visszajönni ugyanaz, de remélhetőleg lesz egy más. Próbáltunk úgymond a nyomára bukkanni, de nem igazán. Kértem a szüleimet is, hogy segítsenek, biztos őknek több tapasztalatuk van ilyen téren, de azt mondták, hogy nem. Jól van az, hogy elmegy, és végre helyreáll minden. És akkor olyan lesz, mint régen. De most így szerintem jobb, hogyha elment, legalább jól érzi magát. Hát Szerintem igen, is. De azért nagyon fog hiányozni. de hogy ne fogja hiányozni, hát ő volt a legjobb tanárnő, ami nem Ebbe az iskolába, ebben. Nagyon sokat tanultunk tőle, és azokat az élményeket, amiket csak vele lehetett megszerezni, azokat úgy elvesztettük, és most úgy olyan hiányérzete van mindenkinek, hogy mert eddig voltak azok a megszokott órák, és akkor úgy kizökkentette, hogy van egy drámaóra, ami más, és amin van, hogy csak játszunk, van, hogy csak beszélgetünk, de mindenképpen jó. És ami a legjobban tetszett az, hogy nem csak előttünk, szülők és tanárok előtt is ugyanaz volt, ugyanaz a lilla. Ugyanúgy viselkedett. Igen. Felvállalta azt, hogy milyen órát tart, hogy mit csinált. Ugyanúgy elmondta az igazgatónak, a papbácsinak és anyukámnak, vagy akárkinek. Kimész a mezőre, meg kapálsz, meg nem tudom mi, és akkor másnap mész iskolába, meg szóval olyan, de mókuskárik, ugyanazt csinálják minden áldott nap. És közben telik az idő, és azon kapjuk magunkat, hogy megint eltelt egy év, és nem csinálunk semmi izgalmasat. Azt hittem, hogy valamit tud nekünk adni, valami pluszat. De ezek után a szemembe emberileg ő nagyon lealacsonyodott. És mit tudott volna adni nektek? Mi volt az, amit te úgy gondolod, hogy adhatott volna számotokra itt az iskolában? Hát úgy érzem, hogy egy kicsit megmozgathatott volna. Mi nagyon be vagyunk, úgy érzem, vagy a többiek be vannak nagyon skatujázva, tehát hogy semmi céluk nincs az embereknek, úgy érzem. És hogyha van is valakinek, akkor nem tud ebben a közegben megmozdulni, mert nincsenek lehetőségek. És idejött, és azt hittük, hogy egy támasz lesz nekünk, ő fog segíteni rajtunk, de úgy látszik, hogy mégsem akar, vagy nem tud. De szerintem nem is akar, mert hogyha szeretne segíteni rajtunk, akkor nem így kezelni ezt az egész helyzetet. Nem futamodott volna el. Úgy érzem, hogy sok mindenkiben van tehetség, vannak értékek, csak azok nagyon el vannak nyomva. És én úgy láttam, hogy ő ezeket felszínre tudná hozni, meg tudna mozgatni, mert passzív emberek vannak ebbe a faluba. De úgy látszik, hogy nem érdekli őt. Én azt láttam rajta, hogy nagyon megszeretett minket. De ezek után már nem tudom, mit higgyek róla. És mit gondolsz, hogy ő hol lehet, hogy hova mehetett innen? Hát szerintem vissza Pestre. Máshova nem tudom. És ott mit csinálhat, hogy mit történhet arra Pesten? Hát fogalmam sincs, mit akar kezdeni. Ezek után nem hiszem, hogy elvállalna egy új csoportot, vagy ha igen, akkor
akkor vicces az egész helyzet, mert akkor őket is ugyanúgy ott hagyja, akkor nem látom semmi értelmét, bár lehet. Tényleg gerinctelennek tartom, mert elhozta a fiát is, változtatja a helyét, nem tudom vele is mi lesz. Úgy érzem, hogy vele szemben sem igazságos. De végül is az ő élete, az ő dolga, de akkor ne avatott volna minket bele. Akkor az elején gondolta volna át, hogy mint akar, mert tudta, hogy itt azért nem várhat olyan nagy emberekre. Azért jött ide, neki ez volt a célja, a missziója, hogy valamit segítsen rajtunk, de nem ment neki. Miről beszélgettünk legutóbb? A közösségről, tisztelemre, atyám. És mi az, hogy közösség? Emberek közti összetartás, összefogás, tisztelendő atyám. Hány ember kell legalább egy közösséghez? Minimum 2, tisztelendő atyám. Maguk milyen típusú közösségeket ismernek? Osztályközösség, tisztelendő atyám. Egyházi közösség, tisztelendő atyám. Színházi közösség, tisztelendő atyám. Baráti közösség, tisztelendő atyám. Tanári közösség, tisztelendő atyám. Osztályközösség, tisztelendő atyám. Baráti közösség, tisztelendő atyám. Munkai közösség, tisztelendő atyám. Alkotói közösség, tisztelendő atyám. Falu közössége, tisztelendő atyám. Családi közösség, tisztelendő atyám. Baráti közösség, tisztelendő atyám. Sportközösség, tisztelendő atyám. Pontosan ezt szerettem volna mondani, tisztelendő atyám. Maguk szerint milyen egy jó közösségi ember? Megértő, tisztelendő atyám. Megbízható, tisztelendő atyám. Képes kompromisszumokat kötni, tisztelendő atyám. Elfogadja embertársait, tisztelendő atyám. Végtelenül alázatos, tisztelendő atyám. Befogadó, tisztelendő atyám. Becsületes, tisztelendő atyám. Jó szívű, tisztelendő atyám. Baráti, tisztelendő atyám. Képes végighallgatni mások véleményét, tisztelendő atyám. Rugalmas, tisztelendő atyám. Újulni vágyó, tisztelendő atyám. Megbízható, tisztelendő atyám. Szeretetteljes, tisztelendő atyám. Anna Mária, álljon fel! Maga mindig megbízható tud lenni? Nem mindig, tisztelendő atyám. Mikor nem, miért nem? Hát azért, mert nem tudom. Nem vagyok megbízható egyszerűen, tisztelendő atyám. Leülhet. Maguk szerint milyen egy rossz közösségi ember? Passzív, tisztelendő atyám. Álló, tisztelendő atyám. Önző, tisztelendő atyám. Egoista, tisztelendő atyám. Mindig a maga igazát keresi, tisztelendő atyám. Nem hallgatja meg embertársait, tisztelendő atyám. Verekedős, tisztelendő atyám. Nem egyetértő, tisztelendő atyám. Nem képes kompromisszumokat kötni, tisztelendő atyám. Öntelt, tisztelendő atyám. Szűk látókörű, tisztelendő atyám. Képtelen elfogadni a másságot, tisztelendő atyám. Minden helyzetet megragad, hogy másoknak ártson, tisztelendő atyám. Maguk milyen közösséghez szeretnének tartozni? Az óra további részében engedjék meg, hogy bemutassak maguknak egy meghívottat. Leventét azért hívtam el magukhoz, hogy arról beszéljen, hogy hogyan segítette az Isten az ő céljainak az elérésében, hogyan imádkozott és hogyan volt kitartó ebben a célban. Levente. Sziasztok! Mielőtt bármibe is belekezdenék, el szeretném mondani, hogy a papi zsebkendő miért van az óromban.
azért, mert megindult az óromvére, ami ritkán szokott megtörténni, de most megtörtént. Lóránd atya azért hívott meg, hogy elmeséljem nektek, hogy honnan indultam, és hogy kerültem el idáig az X-faktor döntőjéig. Nos, én egy kicsike faluban születtem, a családom nagyon vallásosak volt, és rengeteget jártunk templomba, rengeteget imádkoztam, és minden Isten tiszteleten ott voltunk, amint csak ott lehettünk. Már kisebb koromban voltak kisebb-nagyobb fellépéseim, például megnyitókor vagy bálokkor, és folyton azt mondták, hogy remek hangom van, és hogy jelentkezek valamilyen tehetségkutatósokban. És én az X-faktort választottam, és úgy döntöttem, hogy most jött el az ideje. Nagyon megszerettem ezt a világot. Elmegyek az utcán, és mindenki köszön, mindenki ismer, kérik az alprogramokat. Facebookon rengeteg barátom van, rengeteget lájkolnak, kommentelnek, és ezt mind Istennek köszönhetem. Hát nekem ez megváltoztatta az életemet. És ha jó hangotok van, akkor menjetek ti is, mert nektek is megváltoztathatja. Ha meg nincs jó hangotok, akkor szavazzatok, mert megkönnyíthetitek ezzel mások életét. Ha már így összegyűltünk, akkor énekeljünk el egy dalt. Valakinek valamilyen kérése, melyik dal legyen az? Tavaszi szél. Akkor énekeljük el a Tavaszi szelet együtt. Elkezdeném. Tavaszi szél vizet áraszt virágon, virágon, minden madártársat választ virágon, virágon. Hát én immár kit válasszak virágon, virágon, te engemet, én tégedet virágon, virágon. Köszönöm szépen! Dicsértesség. Mindörökké. Ámen. Atyám, én azt érzem, hogy nem vagyok senki, hogy nincsen semmim, és nem értem azt a nagy erőt, amiről mindenki beszél, aki teremtett minket, meg szeret mindenkit, bárkit és engem is. Nem tudom, hogy ki ő, és hogy mi ő, és hogy miért olyan megszállott mindenki, még sosem látták őt, nem hallották, nem érezték. Nem tudok hinni ebben, pedig nagyon jó volna. Nagyon kellene valami, ami erőt adjon. Erre a drámatanárnő világított rá, és azt hiszem, ez az, amire szükségem van. Atyám, mit kellene tennem ahhoz, hogy higgyek? Hogy honnan merítsem az erőt? Miért nem kapok jelzést, mint a többi hitetlen? Atyám, szólaljon meg, mit kellene tennem? Mit tegyek? Atyám, létezik? Mindörökké. Ámen. Atyám, maga az utolsó reményem, ha maga nem tud megérteni, nincs értelme annak, hogy legyen önbizalmam, hogy legyen, atyám, egy célom, az, hogy magával legyek. Mikor magával vagyok olyan, mint a más ember lennék, olyankor nem érzem azt, hogy el vagyok veszve, vagy nem találom a helyem a világban. Nem olyan, mint mikor egyedül vagyok a szobámban, és nem találom a kérdéseimre a választ. Atyám, értse meg! Az bizalom, a törődés, a biztonság érzése. El sem tudja képzelni, hogy mennyit jelent. Most érzem azt, atyám, hogy szeretve vagyok. Lóránd atya, én szeretem magát. Én szerelmes vagyok magába.
dicsértessék. Mindörökké. Amen. Atyám, én minden nap elmondom a rózsafűzért. A családommal rendszeresen járunk templomban. A családomban mindenkinek szép barna a bőre. Én nem tudom, hogy mi a bajom, de egyszer csak az a gondolatom támadt, hogy lecserélném a bőröm színét. Mert úgy érzem, hogy az emberek lenéznek és kicsúfolnak. Bár sokan mondják, hogy nagyon szép. Atyám, ezt azért gyontam meg, hogy ön szerint igaz-e vagy sem, mert én igazán nem tudom. Maga egy boldog ember. Próbálok az lenni. Akkor menjen, és okozzon valaki másnak is örömet. Dicsértessék. Mindörökké. Dicsértessék a Jézus Krisztust. Mindörökké. Amen. Tiszteletes Úr, én nem gyónni jöttem. Én azért jöttem, hogy magát egy kicsit vigasztaljon fel, mert maga túlságba viszi a dolgokat. Maga olyan szomorú, mint egy szobor. Maga úgy néz ki, mint egy szobor. Azokkal a nagy duvat szemekkel állásba. Túlságosan szomorús. Van nekem jó pár viccem. Elmondani magának hát a fejlődőnek egy picit. El tudom magát vigasztalni. Mondom, maga túlságba viszi a dolgokat. Magában nem lehet mit csinálni. Tiszteletes úr! Ajándakra kérem! Állna vegye a szüzességem! Tiszteletes úr, maga miért nem mosolyog? Nézzen körül, mindenki mosolyog, és maga azokkal a nagy duvat szemekkel csak elmosolyognak. Magában nem lehet mit csinálni. Álmodom a másikat, azon biztos, hogy fog mosolyogni. Van két cigánygyárnak, mennek az utón, és találkoznak egy papbácsival, melyiknek a lábá van tőve. És kérdezi a cigánygyárnak, egyik cigánygyárnak a papbácsitól, hogy atyám, mi történt a lábával? Arra azt feleli a papbácsi, hogy megcsúszom a fürdőkádba. Mennek tovább a két cigánygyár is. Egyszer csak azt kérdezi a egyik cigánygyárnak a másik cigánygyárnoktól, hogy héten mit jelent, hogy fürdőkád? És arra azt feleli a másik cigánygyárnak, mit tudom, én nem jártam még templomba. Tiszteletes út magával, ténylegesen nem lehet mit kezdeni. Maga miért nem mosolyog? Mindegy, álmodom a másikat, ezen biztos, hogy fog mosolyogni. Mi az, lettem 100 foga van, és mégis egy bolond vadálatra vigyáz. Zibza! Vigyázik a urokra! Tiszteletes út. Ma miért nem mosolyog? Álmodom a másikat, azon biztos, hogy fog ténylegesen mosolyogni. Ő még estet mosolyogni. Van a magyar, van a székely, és van a ciga. A magyar bement a táplomba, és egy kicsikét fingat, ahol kiment. Bement a székely, az már nem berá volt, már kicsivel nagyobbat fingat. Az is fingat. Bement a ciga, az akkorát fingat, Jézus nem így alt a kereszten, hanem így. Tiszteletes úr, ne haragudjon meg, de maga úgy néz ki, mint a szobor azokkal a nagy dugott szemekkel alá. Magával nem lehet mit csinálni. Dicsértessék! De eddig te hoztad.
Ide szokott menekülni? Nem mer lemenni közéjük, mi? Nem szeret kérdezni, ezért prédikál. Azt mondom nekik, ami az igazság. Azt mondom, amire felesküdtem. Miért nem olyan dolgokról beszél nekik, ami a hasznukra van? Azt mondom nekik, hogy Isten szereti az embereket, és ezért hálával tartoznak az Istennek. Ezek az emberek gyűlölik azt, hogy olyanok, amilyenek. Isten szeretete nélkül itt egymásnak esnének. Azt tanítom nekik, ami maga az élet. Honnan tudja maga, hogy mi az élet? Most jött ki az iskolából. Itt bujkál, imádkozik meg prédikál. Azok ott lenn azt se tudják, hogy mit gondoljanak, teljesen össze vannak zavarodva. Úgy hevernek egymáson, mint egy rakásfa, és maga zavarta össze őket, úgyhogy jöjjön le, és segítsen nekik. Nem veszi észre, hogy átveri őket? Az életben nem így működnek a dolgok. Azzal, hogy kiordibálnak mindenfélét, nem fogják megállni a helyüket. A fantáziájukkal nem fognak boldogulni egy olyan világban, ahol ilyen barbár törvények vannak. Alkalmazkodni sem fognak megtanulni, hogyha mindenki úgy pattog, ahogy ők fütyülnek. Nem én vagyok az, aki füttyög. Én nem hazudok nekik. Azt mondom nekik, hogy semmi sem olyan szép, mint amilyennek a könyvekben olvassák. Éppen ezért meg kell tanulniuk alkalmazkodni. Magának fogalma sincs arról, hogy én mit tanítok, ugyanis egyszer sem jött be az óráimra. Azt se tudja, hogy miről beszél. Csak prédikál megint. Persze, mert hát ehhez van hozzászokva. Azt hiszi, hogy mert maga, meg a hatalmaskodó főnökei most nyeregben vannak, ezért bárkit lehet irányítani, igaz? Lehet, hogy ebben a provinciális kis faluban maga majd lesz valaki, de szerencsére a világban vannak maguknál sokkal bonyolultabb emberek. Hála Istennek! Akkor menjen, és hagyjon minket békén. Miért zavarja magát, ha a gyerekek gondolkodnak? Mit bántja az magát, hogy mást is tapasztalnak, nem csak azt, amit maguk itt összehordanak? És magát miért zavarja, hogy én más tanítok nekik? Értse már meg, hogy erőszakkal semmire sem megy. Ezeknek a gyerekeknek nem korlátlanok a lehetőségeik. Hallja maga, hogy mit beszél? Hát megvonja tőlük a szabadsághoz való jogukat. Megalázza őket, ellopja a jövőjüket. Csupa retardált felnőtt járkál mindenütt ebben a faluban. És ez a maguk bűne. Maga semmit sem ért. Tegyük fel, hogy akad egy gyerek, aki megérti a maga módszereit, és érett felnőtt válik belőle. Tegyük fel, hogy ez a gyerek másban is jó, nem csak a konfliktus kezelésben, és talál magának egy állást valahol távol innen. Tegyük fel, hogy beüt a krízis, és munkanélkül marad egy idegen városban, idegen emberek között. Mi segít majd neki a bajban? Az, hogy tud alkalmazkodni, hogy képes új megoldásokat találni. Ahhoz, hogy gondolkodni tudjon, nyugalomra van szüksége, belső nyugalomra. Békét kell találnia magába. Béke akkor lesz, ha van az embereknek agya, és azt használják is. A gondolataik összezavarhatják őket. A béke kulcsa a lelkükben van. És maga ezt a kulcsot adja nekik? Magam is keresem, hogy odaadhassam. Ezért üldögél itt. Keresi a kulcsot a galambszarban. Miért sértegeti azt, amit nem ér fel észszel? Maga azt állítja, hogy én nem vagyok tisztában a valósággal, pedig éppen maga az, aki nem néz szembe azzal, ami van. Tudja maga, hogy honnan jönnek ezek a gyerekek? Nem, mert maga senkivel nem tárgyal a gyerekeken kívül. Tudja maga, hogy kik tanítanak itt magán kívül? Nem, mert maga nem tárgyal a tanáraikkal sem. Magán kívül itt nincs más élet. A maga igazságán kívül itt nincs más igazság. Maga azzal vádol engem, hogy nem elég bonyolult, amit én tanítok. Szerintem, amit maga tanít, az sem bonyolultabb. Maga épp olyan képmutató, mint azok, akiket megvet. Azt mondja a gyerekeknek, hogy egyeztessenek egymás között. A tantermen kívül pedig maga a legnagyobb bomlasztó. Mindenkit egymásnak akar urasztani. Aztán, amikor a legnagyobb bakához maga visszamegy Pestre, hogy büszkélkedjen a hasonszörű barátainak, hogy mekkora egy nagy dolgot művelt a mi kis koszos falunkban. Ez baromság! Engem aláz, hogy ne kelljen magával szembenéznie. Ezeket a gyerekeket évszázadok óta tudatosan hülyíti az egyház. Csak azért, hogy templomba járjanak, meg adakozzanak. És maga harcot hirdet ellenünk. Lázadást szít a gyerekek között az egyház ellen. Van más választásom? Működjünk együtt. Mi van? Azt ugye tudja, hogy maga plusz támogatást jelent az iskolánknak.
Ezt nem mondja komolyan. Ha akarja, fizetésemelést adunk magának, csak maradjon. Mert pénzt hozok a vállalkozásukba. Mi a baj azzal, hogy vállalkozunk annak érdekében, hogy legalább néhány gyerek jövőjét biztosítani tudjuk? Az, hogy megtűrnek, csak azért, hogy elmondhassák a maguknál okosabbaknak, hogy maguk milyen modernek. Mi nem megtűrjük magát, hanem támogatjuk. Azt tűrjük csak el, hogy maga folyamatosan sérteget minket. Én nem fogom szolgálni a maguk vállalkozását. Egyenlőség van, akkor is, ha ez maguknak nem hoz pénzt. Bizonyítsa be, hogy nincs igazunk. Már 100 000-en De bebizonyítom. én magától akarom hallani. Bizonyítsa be nekem, hogy minden egyenlő. Azzal bizonyítom, hogy nemet mondok magának. Ha most azt mondom, hogy ez egy tipikus női gondolkodás, akkor maga kikaparja a szememet, igaz? Maga csak egy pap. Mit tud a nőkről? Maga csak egy nő. Semmit nem tud a papokról. És amíg így vitatkozunk, folyamatosan azt bizonyítjuk, hogy nincs egyenlőség. Egy frász! Pontosan azt bizonyítjuk, hogy az egyenlőség létezik, és ezért harcolunk érte. Azért létezik, mert harcolunk érte. Nem! Tudja mit? Legyen egyenlőség. Egyezzünk ki egymással. Aljas, a rafinált szarember. Elegem van magából. Takarodjon innen. Nem bírod, hogy nem tisztellek, mi? Gőgös barom. Dögölj meg. Maga mivel nyugtatja magát, amikor bajban van? Megyél ki! Vagy maga sohasem téved? Megyél már mindenki! Megyél ki! Isten bocsásson meg magának. Az Isten! Hogy már az anyatokba! Hogy még a gyerekek! Az értesebek! Nem lehet így vége! Gyertek vissza! Üljünk körbe, Janka, Elfi! Gyertek, mi történt itt? Nem lehet így vége! Nem lehet így vége! Gyertek, gondolkodjatok! Mi történt itt? Mi történt itt? Mi történt? Mi történt? Mi történt? Stop! Reggel apa ébresztett. Anya bent feküdt az ágyban. Még ihattam egy kakaót, aztán apával feljöttünk Pestre. Csak a falu tábláig volt nehéz, aztán már nagyon jó volt. Apa nagyon fáradt volt, nem akart megállni. De egyszer meg kellett állnunk, pisilni. Jobb itthon. Jobb, mint a faluban. Anyát sokkal jobban szeretem, mint apát. De anya beteg. Most kimegyek ezen az ajtón, és hazamegyek. Zsolti. Hogy vagy? Zsoltikám. Lassan nem loptam el? Menjen vissza és mondja meg nekik, hogy nem kérünk segítséget. Megcsináljuk egyedül.
És itt most jó Budapesten, hogy hazatértél? Hát... Jobban érzed magad itt, mint ott? Hát nem. Nem érzed ezt a közeget otthonosabbnak, mint ezt a falut? Hát nem, mert tudom, hogy ott hagytam valami olyat, ami... Na, hát ezt én is érzem, igen. Van egy megoldatlan dolog az életemben, amiből kimenekültem. De itt, de milyennek látod ezt a közeget, összehasonlítva ezzel a faluval? Hát most nem érdekel annyira. Régen jobb volt, hogy erősebben kötődtem ehhez a valamihez, ami a város. Most ezt nem érzem. Most ez nem érdekel. Hát hiányoznak azok a gyerekek, hát nem tudom. De itt azért mégiscsak, hogy mondjam, itt van az a közeg, amit jobban ismersz, itt vannak a barátok, itt vannak azok a lehetőségek, amik nyilván falu nincsenek, kulturális értelemben például. Igen, ha kicsit jobban belerázódom, akkor biztos. Tehát azt mondod, hogyha több időt töltesz el újra itt Budapesten, akkor visszarázódsz ebbe a... Igen. Ez az azt is, hogy el tudod képzelni, hogy a színházba is visszamenjél? Igen. És azt is el tudod képzelni, hogy egy idő után egyre távolabb kerülsz ezektől a gyerekektől? Nem tudom, most ezt nem szeretném elképzelni. De mondjuk 10 év múlva, vagy 15 év múlva szerinted lesz még bármilyen kapcsolatod ezekkel a gyerekekkel? Nem tudom. Lehet.